Ballábbal, indul! Várjál most. Figyelem! Lépés! Állj! Jó, oldalra. Nem kaptál meg? Jó, figyelsz? Bár kerüljük meg a hölgyet, nem merítek, de a... Jó? Vető! Hajrá! Vigyázz itt egy hiába! Hiá! Hiá! Hey! Hiá! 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 Hey! Hey! Hiá! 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 Hey! Hiá! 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 Hey! Hiá! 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 Hey! Hiá! Hiá! Szárvágás is gyerek. Csak bemelegítésként. Hát mint mondtam, pontokra megy a vívás. Huszárvágás bemelegítése gyerünk. Hát, pedig kell. Gyerünk. Gyorsan. Tűnhető és rolló, látaló még gyerünk. Látom. Lábra megy vissza. Azaz. Tehát hasonlók a mozdulatok, mint hogy a kardvívásban, törbe és egyéb helyeken, de itt egy kicsit másképp megy, ugye a pontozás is. A fej 3, a test 2, a két végtag 1 pontot ér. Annyi még a megkötés, hogyha eltalálják az egyik közét, akkor azt a kezét már nem használhatja. Jó? Egy együttes találat, az előző az ugye csak az árpinál talált, tehát egy hátsó nyak volt, ezt 2 ponttal utalmazzuk, tehát 2-0 a Peti javára. Ez mi volt? Oldal, ugye? Jó, akkor 2-2. Gyerünk, pörgeted, azaz. Fej. Hát akkor ez egy 3-as fejtalálat volt, tehát akkor 5-2, egy kicsit hamar kivégezte Peti, úgyhogy gratulálunk neki. Nézzük a következő két harcos. Ez a fokosnak a gyakorló változata. Egy kicsit úgy néz ki, egy pillanat. Ami a fiúknál van, ez egy kicsit úgy néz ki, mint egy mankó lenne, de azért mutatom, tehát ugye ez a fokos. A csapatunknak ez a része, a fiatalabbak, az idősebbek most a gáton vannak, reméljük, hogy ott is helytállnak, és megpróbáljuk megmutatni, hogy a egyszerű és 10-12 évesek, amit elkezdenek, az hova lehet, vagy honnan indul, ahonnan el lehet jutni, utána akár a fém, komoly szabják és fegyvereknek a harcnálatáig. Közelebb nagyon ez vonalban. Szól, hogy ezt gyere be, bárki. Azaz. Jó. Figyelj! Hopp! Hátra. Behúz. Előre megy. Behúz. Bal kéz.
vissza. Jobb kész. Átvesz. Jobb láb. Bal láb. Bal kéz. Jó, hopp, oldal, Szabolcs! Ezek a különböző botforgatási formák, figurák a néptáncban őrződtek meg. Sajnos ezt az 1700-1800-as években tiltották mind a fokos, a botvívás gyakorlását, de a leleményes magyarok ezeket mind megőrizték. Néptáncokban rejtették el, és az 1900-es évek folyamán onnan lett ez visszamenőleg. Fegyvereket, akkor várunk mindenkit sok szeretettel, tudunk adni egy kis szórólapot, telefonszámot. Itt a Rózsavölgyben tartjuk az edzéseinket hétfőn, csütörtökön. Komoly országos versenyek is vannak. A fiúk, ők még lényegében most nőttek ki a Csikó korosztályból, úgyhogy már aki kinőtt, de ott is elég szép sikereket tudnak elérni. Mint mondtam, nem az a lényeg, hogy a másikat megsemmisítsük, sárba tiporjuk, hanem megpróbáljuk föl emelni őt is, és az egésznek a szellemiségét, a lelkületét egy magyar emberhez méltóan megélni, magyar emberhez méltóan küzdeni, és az egész életünket magyarként megélni. Tehát ezen a földön ne feledjék, nem csak 1000 éve, hanem sokkal régebb óta a hunok, szkíták, magyarok ezt a szellemiséget élték meg, ezt a szellemiséget követték, és hogy mondani szokták, nem az a magyar, akinek az apja magyar volt, hanem az a magyar, akinek az unokája is magyar. Mi megpróbálunk így élni, hogy az unokáink is büszkén vállalják, hogy ők magyarok, és akkor tudjuk, hogy akkor itt az országban, itt a Kárpát-medencében nem lesz ellenségeskedés, nem lesz ármánykodás, nem lesz pártoskodás, hanem béke lesz, és nyugodtan nevelhetjük gyermekeinket, és nyugodtan élhetjük nyugdíjas éveinket. Köszönöm szépen figyelmüket! Hallja meg minden húd! Minden húd! Húj, húj, húj! Ja!